Szevasztok srácok, Sanyi vagyok, és ez itt a Minecraft Pocket Edition következő része, amiben esik az eső. Hát szerintem esőbe fogjuk folytatni. Ugye ott jártunk, hogy körülrajzoltuk a házat, milyen lesz. Itt hagytuk abba. Ez az eső most tényleg nem jön jól. Ezt megmondom, mert kicsit akadozik. Hát csak nem fog olyan sűrűn. Ha igen, akkor csinálok egy szép vágást, és megvárom még az eső eláll. Hoppá. Hogyha nem, akkor folytatom végig itt a ház alapkészítését. Minden földre szükség lesz, mert majd hát ha netán kell. Úgyhogy szépen itt kiszedegessük itt az összeset. Igen. Megint laggol. Nem is kicsit. Jó, hogy megmozdult 5 perc után. Azért ezt a lyukat itt betönnöm. Ez ide nem kell nekünk. Nekünk csak egy blokk mély lyuk kell. Az igen, ebbe sincs földöcsém már a második, de szerintem a harmadik 64-es földblokkot szedem össze. Ja, a második. Ebbe sincsen föld. És ugyanennyi kő kell hozzá. Nem tudom mennyit bányáztam, de szerintem kevesebb lesz, max 64. Nem baj, meg kirakjuk vasércből a többit. 62, 57, hát körül, hát kicsit kevesebb. Mondjuk azt nem mondtam, hogy... Ja, most amúgy írta nekem valaki az egyik videós kommentben, hogy ki kéne égetni a köveket, de hát azzal most én őszintén nem sokat érek. Jól van, lehet jobban néz ki, de hát most arra egy videót elpazarolni, hogy itt égetem a követ, az felesleges. De amúgy nem hülye ötlet, meg lehet próbálni, de az egy kicsit hogy mondjam, most itt használjam a szemet is, követ égessek. Így. Aztán hol a szén? Na hát ez az. Ez itt a probléma. Nem baj, ha már úgyis elmegyünk szemet keresni, akkor legalább még hozunk egy kis követ is. Először a szemet, aztán a követ. A szemet jó lenne, vagy úgy mennyit. Vagy úgy 60. Na jó, annyira nem kell sok. 64 szén, hát egész életre való lenne belőle. Ez kell nekem, hát csak ide a mellvétet. Az kell nekem. Az. Micsoda vagányok vagyunk. Na, megint laggul. Jaj. Na, ezt szeretem, hogy hang nincs. De az van, eső. Ezt nagyon szeretem, ezt még mindig nem jutották ki.
Mert amúgy tök jó. Sisakot is idak. Mi vagyunk már vagányak. Sisak, minden. Ez csak egy zombi töltünk meg. Na, azt mondja, hogy itt szenet nem találtunk. Ugye? Hát ja. Itt szén nincs. Úgyhogy nem is tudom, hol találtunk még szenet, és hol találtam, mikor ezen a mappon játszottam. Passz, hogy hol van még szén. Valahol itt is kéne lennie. Ez mit keres ki nappal? Átesik az eső. Tapasztalatpont kell, zombi hús nem. Hát, hogyha ezzel fog elmenni a videó, hogy én itt szenet keresgetek, hát akkor nem tudom, mit csinálok. Mert amúgy nem hülye ötlet, hogy ki kell égetni, mert szebben néz ki, jó van, én is gondoltam rá, de azt mondtam, hogy nem, de most hát akkor most nézzük meg úgy. Igen, megtaláltuk a folyót. Hát ha ebbe a izébe lesz. Hogy hívják be a barlangba szén. Bár itt még nem jártam, úgyhogy biztos. Na, első vendégünk. Kedves pókuraság. Akit egyből le is akarunk lökni, de nem sikerül. Éppen ezért. Így öljük meg. Jön a másik vendégünk, egy zombi. Hát komolyan mondom, milyen izén játszok én? Hardon, vagy mi? Igen, már 15%-on vagyok. Szerintem fel fogom rakni töltőre. Az én kis tabletecskémet, mert hogyha idő előtt fog itt nekem bekrepálni, az nem lesz olyan jó. Úgyhogy hány blokk kell le? 1, 2, 3, jesszus, 4. Ezt még ott tartok, hogy fele. Bele kell húzni. Ne izé már itt velem. Ez komoly. 2 elég lesz már hozzá, vagy még mindig hülyéskedni kell ezzel. Ide, meg oda. De még mindig azért is egy kell. Nehogy már békén hagyjon minket ez a lépcső. Ezt mellé rakom. Oké, ügyes vagy. Snyi. Na jó, még egy kell. Komolyan amennyit ez a lépcsővel tökölök, elmegy rá 2 perc. Na, legalább megvan a lépcsőnk. Mondom, még kell a föld. Ne törje, léci. Még ezt a vasat kiszedem, utána eltörhetsz, de addig ne. Na, halálugrás. Oké, itt is van vas. Na, azt most veszem észre. Na mindegy, hoztam egy kis szenet. És vinnénk. Így hoznánk, hogyha lehetne. De amúgy meg 15%-on vagyok. Na, erőd már. Nem mondd már, komolyan itt ragadtál be?
Pont a víz közepén? Nem igaz. Pont a víz közepén akar beragadni ez a szar is. Komolyan mondom, mindjárt fogom, azt kidobom az ablakon, úgy ahogy van. Az ugrálás használhatom, de a kontrollokat azokat nem akarja működtetni. Pedig a játék nem is szaggat, de azért... Ilyenkor érzem azt, hogy a videózás szar ötlet volt elkezdeni. Csontváz. Most nem szeretnék meghalni. Minden esetőségre. Szeretnék még élni. Egy darabig. Ezt ide mindet berakjuk, az hogy igen. Én meg lemegyek a barlangba. Még szedni jó sok követ. Amúgy jó lenne, behoznák a shieldet. Androidos Minecraft-ba. Nagyon király lenne. Vagy legalább azt, hogy a karddal is lehessen védekezni. Még az is jó lenne, de hát még semmit nem lehet csinálni. Úgyhogy könnyen meg lehet halni, egyszerűen. Igen. Na, azt mondja, hogy ja, a zombi hús. Minek akarom én elrakni? Nem kell az nekem. Csináljunk egy lábbelit is. A gyapjút azt el lehet, a vasat azt el lehet, a pókhálót azt el lehet, a földet, hát azt is el lehet, ha most semmi szükségem rá. Max egy 64-est magamnál hagyok. Kő, bot, az kell. Kell egy új csákány. És páncélra fel. Na, már van egy teljes páncél, majdnem, gatya hiányzik. Ez az, pont jókor törtél el. Kíváncsi vagyok, mi van, ha itt fúrok egy alagutat egyenesen? Hova jutok ki? Vagy semmibe, aztán sok, mint a hülye, vagy valahol ki is lyukadok. Valahol itt van. Találtam egy felszínt. Találtam vasat. Aha, megvan az egérjük. Azt meglépod.
Hoppá, beéri? Nem éri be. Csűhe, rendesen beüttem. Na de mindegy. Igen. Amúgy úgy mellékesen 18 percnél járunk. Szerintem lassan itt a vége. Még annyi, hogy ezt a sort kibányászom. Nessen. Na, hol a vége már? Na, ez az. Na, hol a teteje? Így lett egy szép kis alagútrendszerünk. Nem rendszerünk, csak alagútunk. Hát és szerintem ennyi volt a Minecraftnak a
harmadik része, azt hiszem. Sanyi voltam. Szevasztok!